Új, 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 új. And this pass. Oly, az anyám, úristenit. Oly. Azért még korán van ehhez, mondtam, hogy ez még sort of dangerous activity. No. Jesus, Holy Krisztus. Ebben mi a ráció? Tessék, lesz csak oly, ott lesz. Jaj, gyerekek, jaj. Be kellene kötni. Ott egy, megint egy dőlés. Oda. Ez a következő dur, oly. Like this. Izgi volt. Alacsony, ott lejött, nagyot esett valaki éppen. Látod, milyen jól le lehet támasztani a hegy felőli lábbal? Ez már kevésbé lesz, jó? Ez már nagyon jó, oly. Ez izgi volt, oly.